Sziasztok! Gondolom sokan értesültetek róla, hogy Diogo Jota, a 49-szeres portugál válogatott labdarúgó és testvére Andrés Silva ma hajnalban, milyen éjfél után autóbalesetben sajnos életet vesztették. Ez számomra felfoghatatlan, egy hihetetlen zseni emberről beszélünk, de nagyon jó futballista volt, és személy szerint én nagyon le vagyok most sokkolva. Egyszerűen sajnos a halál nem válogat, tehát hogy élni kell az életet, nem tudhatjuk, hogy mi lesz az utolsó nap. Felfoghatatlan. Na hát, ezzel a videóval szeretnék részvételt nyilvánítani a családnak, illetve Andrés Silva és Diogo Jota nyugodjon békében.